作られたセリフばかり言わされてたよ。Haruka egy fiatal 25 éves énekes előadó, aki pár éves kihagyás után tavaly tért vissza a zenéléshez. Talán nálunk kevésbé volt ismert eddig, de 2014. október 4-én egy internetes blognak köszönhetően lépett fel nálunk, a Mondókonon, Budapesten. Haruka bandája 4 főből áll, a magyarországi koncertre egyedül érkezett. A koncerten a HMS tábja is jelen volt. Haruka 4 évesen kezdett zongorázni, majd 12 éves korától dalokat írt. その時はクラシックのピアノを習ってたので、それだけだったんですけど、 12 歳くらいからだんだんロックとか激しい音楽を聴き始めました。 Haruka koncertje előtt még magyar nyelvtanulásba is kezdett, amit állítása szerint folytatni is szeretne a jövőben. Kedvenc szava a szeretlek. Köszönöm szépen! I'm speaking, so calm down, okay? Haruka vagyok. Japánból jöttem. Is it right? Okay. Most tanulok magyarul, de meg keveset beszélek. Is it okay? ハンガリーの一番好きな言葉。 あんまり言葉を知らないから分かんないけど、 Harukát persze arról is megkérdeztük, hogy mi volt az első benyomása Budapestről. すごく建物が綺麗で、ドナウ川とか、あとすごく人が親切、優しいと思いました。 Haruka 15 éves kora óta gitározik és mindig saját dalait játszotta. A kérdésre, hogy ő idol vagy énekes, egyszerűen válaszolt. Különbség ugyanis a két dolog között Japánban van. カシューは自分のメッセージを伝える。アイドルは自分のメッセージじゃなくてもみんなを楽しくさせることができる人が違いだと思います。 A szabad idejében is gitározgató, aktívan jogát gyakorló fiatal énekes egyébként sok érdekes gondolatát megosztotta velünk. Többek között azt, hogy a rockzene megmutatta neki, hogy az álmokat el lehet érni. Még akkor is, ha néha harcolni kell értük. ありのままの自分で強く生きていくっていうことを伝えたいです。で、時々戦わなければいけない時とか、他の人に批判されたり、嫌われたりすることもあるかもしれないけど、でも自分でこう主張していく、やりたいことをやって夢を叶えていくっていう、メッセージが一番大切です。世界で音楽がないなら、音楽がないなら、 A macska simogató kávézókat rettenetesen kedvelő lányt arról is megkérdeztük, vajon milyen esélye lenne egy magyar fiatal tehetségnek Japánban előadóvá válni. ただ、言葉が喋れないと難しいかなと思います。で、えっと、
日本ですごくハンガリーの女性とか男性もそうですけど美しいと思われているので、芸能界でも日本語が喋れればうまくいくと思います。立ち上る朝日を眺めて噛んだ涙を乾かすため、長い夜Nekem főleg azt tetszett benne, hogy többféle szám volt, volt egészen ilyen érzelmes, romantikusabb volt, nagyon pörgős, rockos, amire lehetett ugrálni, és volt olyan, ami, hát nem is tudom, tehát ezt csak japán szóltam kifejezni, ilyen Mahou Shoujo-nak éreztem magam. Nem igazán hallgatom ezt a fajta zenét, és most olyan szögből ismertem meg, ami teljesen új utakat nyitott ilyen szinten, úgyhogy ezért volt annyira... érzelemteli nekem, és hihetetlen volt, hogy mennyivel másabb a hölgynek a hangja élőben, és a kisugárzása is. Egyik legcsodálatosabb ember, akivel valaha találkoztam. Tehát tényleg őszintén. Hogyan viselkedett veletek? Nagyon természetesen. Nagyon szereti az embereket, és nagyon szerette Magyarországot is, szóval teljesen el voltam ámulva tőle. A japán zene is egy jó zene. Egyedi amúgy teljesen, de szerintem van helye, és lenne rá érdeklődés. Engem elsősorban a gyönyörű hangja fogott meg, és az, hogy nagyon fontos neki a dalainak a szövegvilága. Nagyon kevés mostanában a zenész, aki ezzel foglalkozik, mivel számomra még mindig az a legfontosabb, hogy egy dalnak legyen jelentése, és ő is így gondolja, és ez nagyon tiszteletre méltó. Nagyon tetszett, most először találkozom így hírességgel, nagyon kedves. Milyen élményt adott neked a koncert ma? Nagyon buli volt, ez volt az első koncertem. Közel éreztem magamhoz, nem éreztem távolságot, vagy azt, hogy tehát nem volt meg, hogy ő a sztár, mi meg a közönség, hanem teljesen közvetlen volt az egész koncertnek a hangulata. Én úgy éreztem a koncert alatt, hogy megváltozott a tömeg, és teljesen ráhangolódtunk. Tényleg valami újat mutatott, amit csak akkor tud megérteni az ember, hogyha ezt átéli. Sziasztok! Haruka の音楽、私の音楽を聴いてくれて本当にありがとうございます。モンドコンでみんなに会えるのをすごく楽しみにしているのと、これからもずっと応援してくれるととても嬉しいです。またミニアルバムも出すので、そのアルバムをみんなが聴いてくれて、私もブダペストに、ハンガリーに戻ってこれたらと思っています。Thank you.